Hát akkor búzafű koktél mai nap is. Itt van benne a jó kis búzafű, de először hagyj ragadjam meg az alkalmat, hogy a eljegyzésünkért, akik gratuláltak az eljegyzésünkre, azoknak köszönetet mondjak. Köszönöm szépen párom nevében is. Akkor búzafű, hajrá búzafű. Árpafű, búzafű és egy narancs van benne. Jó sok lett benne, főleg a narancs miatt. Nagyon szép klorofil tartalma van, nagyon egészséges, és nagyon-nagyon jó. Egészség. Hogy egy barátom mondaná, süssön rátok a nap. Meg nagyon szép mai napot. Vigyázzatok, mert nagyon meleg lesz, viszont nagyon sok zivatar is lesz, vagyis eső. A HVG-nek olvastam a kis jelentését, meg a rádióban is hallottam, hogy kiderül, hogy mi lesz. Minden esetre a napon komoly UVB-sugárzás van, úgyhogy az emberek ne nagyon menjenek annyira a napra, hogyha megtehetik, mert 20 percet le tudnak égni, szóval nagyon-nagyon erős a sugárzás. Szép napot! Hajrá!